videó lesz ez. Hogy most be fogom mutatni nektek először a labubukat. Megboltunk 3 darab ilyen kamufocsis kártyát. Az egyik ilyen Suárezes, a másik Messi, a harmadik pedig Ronaldo. Ezeket fogjuk megmutatni a labubuk mellett még. Szerintem kezdjük a labubukkal. Meg van egy kapibara, aminek van egy ilyen betakarításka a hátáján, de szerintem van ilyen kis barna, nagyon cuki. Van ilyen fehér, ami szintén elfékbe áll, ez olyan zöldes. Szintén egy bira, és egy csukolódott van, egy ilyen stitches, ott van a kezében, és ennek is csukolódott. Ez egy ilyen rózsaszín. Jó, úgyhogy ezek a labubuk vannak meg. De most szerintem mondjuk ki a fotlis kártyákat. Mondjuk, hogy legyen ez a Suárezes. Szeretnénk venni, és az ilyen tényleg ilyen kamutatás. Ez ilyen papíros van, tehát nem ilyen rendes. Ilyen műanyagok. Csak mint a hátulat. Szóval van itt egy hoki, ezt nem is tudom, mindegy. Van egy hoki. Mindig most elfelejtettem. Ezt sem ismerem. Csak az baj, hogy nincs rajta a nevük, az a baj. Francia Pogba, Ronaldo. Az a baj, hogy már régen néztem, és mindig elfelejtem a nevüket. Meg nincs is rajta Ramos, Neymar és egy Grealish. Ha nézzük a következő, minden leharapodott, és történetesen. Na, itt egy Mohamed Salah, Salah egy szintén valaki, Modric, Fekére, Herfikér, nem tudom, Donnarumma, Verratti, Neuer, és egy Messi. Na, Messi, ja. Ebben a videóban már meg a következő csomag nem fér be, úgyhogy ezt egy másik részben láthatjátok, ezt most felveszem. Ennyi a videó, sziasztok!